Na, szeretném bemutatni egy klímaszerelőnek a munkáját. Így kapcsoljuk szét a kültér és a beltér egységet. Igen, ott nem tudom mennyire fog látszódni, de hát egy kicsit forrasztott a faszi. Nem is lenne baj, hanem mit csinált? Nem indul el, nem indul el, nem indul el. Igen, nem indul el. Na most megjegyzem, hogy ugye ha már klímaszerelő vagyok, úgy megfogom. Állítólag értek a villanyhoz, vagy valamilyen nyelven legalább beszélek. Na, ott van a bekötési rajza. Gyengébbek kedvéért még a színek is. Ott van ugye a relére. Oda megy be a 230, a Power Supply név alatt. És mit csinált? Ugye a kimenő részre pedig megy egy S, ugye, amivel vezérli az invertert, amelyik szálon vezérli az invertert, ha inverteres, mert ez nem on-off klíma. Megfogta az űrge, nem kapcsol be, nem kapcsol be, nem kapcsol be, a sárga szálat ide kötötte a barna helyére, vagyis, hát igen, barna, szürkés barna, mindegy. Ide bekötötte, a barnát pedig oda az S-re bekötötte. Oda. Na most, igen, csodálkozik, hogy nem indul, nincs áram alatt a klíma. De hát mindegy, vannak ilyen csodálkozó tuti OK-és szerelők. Az az egyik. A másik, hogy ez, nem tudom, hogy kinek a munkája, de ezek a lamellák gyönyörűen néznek ki. Tetszik. Szerintem meg fogom venni a tulajtól ezt a klímát. Több mint valószínű, hogy és akkor majd így gyönyörködök benne. Ez lesz a vége. Na de az érdekes. Elkezdi forrazgatni a relét. Fogalma nincs neki, hogy mit csinál, mert fogalma nincs. Szerinte ez miatt nem kapcsol be. Na most, igen. Jelet nem kap a... Mert érdekes, semmi error nincs. Kijelzőn. Valószínű, hogy ott az alsó, ez az ULN 2003-as, ez vezérli ugye a relét is, valószínű, hogy az döglött meg. Még nem jártam utána, mert csak úgy kíváncsiságból kinyitottam, hogy na, ugyan mi a franc van vele. És megjegyzem, a tökéletes forrazgatása után a tulaj elmondása szerint eladott egy újat, azt mondta, hogy ezt nem lehet javítani. Igen. Úgyhogy a klímaszerelőkkel tisztelet a kivételnek, megint csak mondom tisztelet a kivételnek, de az ilyen faszagyerekekkel igencsak vigyázni kell. Ha azt mondja, hogy nem javítható, akkor lehet, hogy azt kéne neki mondani, hogy jó, akkor hívunk egy mást, és akkor megmondja ő is a véleményét, és ha ketten azt mondják, hogy nem javítható, akkor már lehet hinni benne. Bár, igen. Igen, jó, lehet, itt azért, igen. Nem győzök, és nyomta neki az ónt, az állat nyomta. Ott, az sincs kizárva, hogy a panelt szarrá égette, és csak azért nem kapcsol a relé. Mert hogy elindul, megy. Hibát nem jelez, csak ugye nem kapcsolja a kinti egységet most még. Reméljük, hogy sikerül majd valamit megoldani vele. Mondjuk ez nagy valószínűség, hogy itt egy csavarhúzóval van, vagy valamivel be van szaladva úgy szépen. Gyönyörű, gyönyörű. Na, szerintem itt meg is állítom a videót, mert hányni fogok.